Míg június elején döntés született ugye arról, hogy felfüggesztik az Ukrajnának szánt fegyverszállításokat, ám ez csak ugye most fog életbe lépni. Az ügyet ismerő forrás szerint még olyan szállítmányokat is visszatartottak, ugye amelyek már úton voltak Ukrajna felé. Az érintett eszközök között többféle légvédelmi és páncéltörő rendszer, valamint precíziós rakéták is szerepeltek, ezek közül Ukrajna számos típust várt is. Egy ukrán katonai szakértő szerint az utánpótlás leállítása komolyan befolyásolja a haditervezést és fokozott veszélynek teheti ki a civil infrastruktúrát. A döntés következménye ugyanakkor kettős lehet. Rövid távon nyilvánvalóan gyengíti Ukrajna védelmi képességeit és kiszolgáltatottabbá teheti az országot ugye az orosz offenzívával szemben. Hosszabb távon viszont akár elmozdulást is hozhat a katonai megoldástól a diplomácia irányába. A fegyverszállítások szüneteltetése pedig egyfajta nyomást is jelenthet a tárgyalóasztalhoz ülésre, és a béke irányába tehet fontos lépést. Szerintetek mi következik, ha a fegyverek elhallgatnak? Írd meg kommentben, mit gondolsz, és ha tetszett a videó, ne felejts el bekövetni.